Mutatni akarunk egy másik világot. Tényleg dolggal kell nézni? Tényleg hol van a kamerát? Ez? Ja, most mondd, ránézel. Égig ér a hajad. Mit mondtam, hogy égig ér a hajad? Égnek áll, bocsánat. Égnek áll a hajad. Mondtam valami szörnyűt, látod, égnek áll a haja. Jó. Melyikünk a fotogénebb? A kutyád vagy én? Festek, rajzolok, tervezek, írok, énekelek, valamit kihagytam. Újra kezdjem? Akkor elmondom újra. Szóval rajzolok, festek, bábszínházban tervezek bábokat, díszleteket, jelmezeket. Írok is, meséket, verseket, varrok például, és mostanában énekelek. Kikapcsolhatsz? Nem szoktam kalickában lakni. Nem szoktam padlócskán sétálni. Csak szoktam zöld erdőben lakni. Zöld erdőben halni.
Fél óránként különben el fog itt menni egy vonat. De hogy ne csattogjon be, írtam egy listát, menetrendet. Úgyhogy készülhetünk. 14 óra 26. Meg szoktam álmodni a vágyaimat. Megéred még azt az időt, megéred még azt az időt. Jó, oké. Sírva még elkapom előtt, sírva még elkapom előtt. Mindig is szerettem mesélni, mindig is szerettem beszélni arról, amit gondolok, vagy ami így elvarázsol. Az öcsémnek rengeteget meséltem, amíg kicsi volt. Van egy testvérem, egy öcsém, akinek a születése óta nem csak együtt növögetünk, hanem szerintem össze is nőttünk. Amikor még kicsik voltunk, akkor eleinte én tapostam azt a bizonyos ösvényt neki. Sok mindent mutattam, tanítottam neki. Aztán később azt vettem észre, hogy én kezdek el tőle tanulni, például az autóvezetés. Olyan fortéjukat mutatott meg, amiket általában egy vizsgázó nem igazán ismer. Az utóbbi időben igyekszünk minden időt kihasználni, hogyha találkozhatunk, és olyankor főzünk, beszélgetünk, csavargunk, sokat motorozunk, és vitorlázunk. Anyám, anyám, édesanyám, édes felnevelő dajkám, ha vétettem, megbocsássa, könnyeidet ne hullassa. Nem megyek én innen messze, fészket rakok, mint a fecske. Megbélelem két karommal, megtapasztom csókjaimmal. Elment messze az én párom, szerencsés utakon járjon. Csendes folyóvizet igyék, ott is rólam gondolkozik. Visszatérte, könnyű legyen, az ösvénye rózsa legyen.
sokáig fogalmazok. Írok valamit, másnap elolvasom, kitörlöm és újraírom, vagy átfogalmazom teljesen. Shai na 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 na. Shai na na na. Ai na. Ai na na na. Shioi kitaba no telir. Ikicike kurabo Oshu Oseiriuti Letenapjaba. Sokszor úgy készítem a képeimet, hogy csak részleteket látok belőle, azokat addig formálgatom, tologatom, mint egy puzzle játék, úgy játszom ezekkel a kis részletekkel, és csak is a legvégén, amikor már úgy érzem, hogy harmonikusan összeértek, részei egymásnak, akkor készítem el a valóságos utolsó képet. Volt már olyan történetem, amit úgy írtam meg, hogy bókláztam napokon keresztül, és egyre rosszabbul éreztem magam, hogy miért vállaltam el ezt a munkát, és bementem a könyvtárba, és úgy gondoltam, hogy a legelső könyv, amit le kell emelnem a polcról, azt fogom leemelni, és abban kezdek el lapozni. És így is volt, bementem a könyvtárba, láttam egy könyvet, piros volt a borítója, nagyon messziről jelezte, hogy azt a könyvet kell vennem a polcról, és ahogy elkezdtem lapozgatni, már a harmadik oldalnál jöttek a képek, és szinte éreztem, hogy egy ilyen emelkedett állapotba kerülök, és szárnyalok tőle, és már nem is kell folytatnom a mesekönyvnek a lapozását, hanem csak arra kell koncentrálnom, hogy mit látok bent. És akkor bent már egy mozi, egy film pergett, és csak le kellett írnom, hogy mit látok, és ez valami fantasztikus érzés volt. Igaz, hogy hónapokon keresztül tartott, és volt olyan nap, amikor csak 5 sort írtam, vagy csak 5 szót írtam át, vagy le. De igen, kell időnként, hogy legyen egy történet. A történeten belül egyetlen egy mondat, vagy egyetlen egy szó, ami elindítja a fantáziámat, és akkor már rajzolhatok is. Vagy festhetek, például a színek. A színek is ilyenek. Nagyon sokszor úgy gondolom, hogy elegendő csak egy olyan kompozíció, amiben csak mondjuk 3 szín van, és ez legyen egy kicsit földszín, legyen egy kicsit zöldes, árnyalatú. És amikor leteszem ezt a 2-3 színt, mert akkor hozzájön mondjuk a napsárga, akkor rájövök, hogy ezeknek árnyalatai is vannak. Sőt, sokszor azt mondja a festék, hogy jó, akkor én most egy kicsit tovább folyok, vagy át színezek egy már odafestett kis foltot, és már elkezd színesedni. És akkor nem biztos, hogy én irányítok, valószínű, hogy párhuzamosan dolgozunk. Én és a festékek.
az ecset, amitől mindig rettegek, hogyha már nagyon fáradt vagyok, kiesett a kezemből, és végig gurulhat a már kész munkám. De kedvelem ezeket az élményeket. Nagyon-nagyon sokáig várok rájuk. Sokszor előfordul, hogy félek tőle, és van, amikor nagyon-nagyon nyugodt vagyok, azt mondom, hogy majd érkezik. Majd érkezik az üzenet, majd érkezik a mozdulat, majd érkezik az a pillanat, hogy elkezdhetem. Nem szeretek nagyon vázlatokat készíteni, tehát ha azt a bizonyos puzzle-t, amit említettem, ha azt elkezdem építgetni, annak a részletei is már úgy vannak megrajzolva, hogy szinte nem változtatok már rajta, csak éleszkedem. Tehát azok a részletek is selejtek nélkül készülnek. Valamikor régen ezt vettem észre, hogy nem esik jól látni, hogy az asztalon készül valami, és körülöttem egyre nagyobb a szemétkupac, mert ez sem sikerült, újra rajzolom, eltépem a papírt, összegyűröm, és akkor arra gondoltam, hogy ez így pazarlás. És csináljuk úgy, ahogyan valamikor az egyik tanárom mesélte, hogy ha bármit el szeretnél kezdeni, készülj fel rá, meditálj egy kicsit, gondolkozz, tervezz, és aztán amikor már ott állsz a fehér papír vagy a fehér vászon előtt, akkor az első pontot, az első vonalat ott helyezd el, ahol a helye van. Ha te tudnád, amit én, ha te tudnád, amit én, hogy ki babánya vagyok én. Te is írnál, nem csak én, keservesebben, mint én, nem mint én. Magas hegyről folyó víz, magas hegyről folyó víz, bennem rózsám már ne bíz, ha bízol is, mint hiába, mert szívemtől el vagy zárva, mint szép búnyóládába. Úgy el vagy zárva,
utcán megölellek, kit a szerelem körül fog. Nem kell annak semmi dolog, nem kell semmi, semmi, semmi. A mesefilm forgatása alatt ezek a kis dombocskák külön-külön mozgathatóak voltak. A térhatás miatt 3 síkba építettük fel ezeket a díszletelemeket, amiket utána később én egy kiállítás miatt újabb képekké komponáltam. Itt lehet látni azokat a jeleket, ahogy a paravánhoz voltak illeszgetve. Szegeden egy művészeti gimnáziumban tanultam, ahol kerámia szakon végeztem, de ezután nagyon gyorsan Kecskemétre a rajzfilmstúdióba kerültem, ahol rajzolhattam is, mint fázisrajzoló, mint kulcsrajzoló, mint mozdulattervező, és háttereket is festhettem. Éveken keresztül dolgoztam a Magyar Népmesékben, a Történelmi Mondák sorozatban. Remek 5 év volt. Ezután váltam bábszínésszé. A bábszínészet mellett természetesen gyorsan kiaknázta a Bábszínház a rajzos múltamat, és tervezhettem bábokat, díszleteket, jelmezeket. Több városban dolgoztam, Miskolcon lettem bábszínész, majd Pécsre kerültem el a Bóbita Bábszínházba, és azután megnyílt a világ. A Bábszínházban ért egy nagyon-nagyon különleges élmény. Sokáig nem is ismertem a színházat, csak elképzeltem, de ott, amikor ott lehettem, és végignézhettem egy árnyjátékot, akkor döbbentem meg azon, hogy ez egy csodálatos világ. Ez szinte tökéletes. Addig is, amíg nézem, majd később, amikor megtanultam ezt a bábjátékot, addig is, amíg játszom. Azt hiszem, hogy ez volt az első igazi lökés, hogy ezen a pályán ne csak bábszínészként dolgozzak, hanem én magam is tervezzek. Én magam is elkészítsem a bábokat, megvarjam a saját jelmezeimet. Sokáig dolgoztam közszínházakon is, de az igazi élmény, az igazi kibontakozás az utcaszínházi produkciókban ért. Ott éltem meg igazából, mint egy igazi kis csepürágó. Nevetve, kiabálva, bolondozva. Jó, hogy mind a két oldalt ismerem. Jó, hogy dolgozhattam közszínházakban, és nagyon jó, hogy dolgozhattam kint a szabadban. A bábokban azt szeretem, hogy valahol engem tükröznek vissza. A mozdulataimat, a karakteremet, a hangomat kölcsönözhetem nekik, a gondolataimat kölcsönözhetem nekik. Ha én készítem őket, akkor természetesen olyanok, mint én.
minden egyes kis részletükben. Törékenyek, finomak, kicsit csontosak, hosszú az orruk, és nagy a szemük. Az általam készített bábokat én magam szeretem is mozgatni. De hát tulajdonképpen olyan érzés velük dolgozni, hogy minden apró kis rezdülésüket, minden egyes kis részletüket én ismerem a legjobban, hiszen én készítettem őket, én álmodtam meg őket. Én szeretem, hogyha a báboknak lelke van. A gonosz lélek is izgalmas lehet, de elég csak egy finom kis hangsúly, és már is jelzem, hogy annyira mégsem gonosz. A lélek pedig, én úgy gondolom, hogy nem csak addig van lelke egy bábnak, amíg a kezemben mozgatom. A bábszínházi tervezések is nagyon izgalmas folyamatok. Azt szeretem bennük, hogy olyan, mintha egy új világot teremtenék, egy kicsi varázsvilágot, amit a néző is nagyon kedvelhet, és persze természetesen én is. Három fontos dolog történt velem. Egészen kicsi voltam, amikor táncolhattam. Balett. Azután 2 évig tanulhattam zongorázni. Ez azért volt izgalmas, mert nagyon gyorsan kiderült, hogy nem tudok kottát olvasni. Csak a hallás után, és a szememmel figyelem a tanárnak az ujjait, ahogy futkároznak a billentyűk fölött, illetve a billentyűkön. Azután az öcsémmel
szintén szeretett volna zongorázni, és gondoltam, hogy jó, akkor megmutatom neki, amit én már tudok, és ő továbbfejlesztette, bejelölte a billentyűket, számokat adott neki, és ő már kottát is írt saját magától. A zene ugyanolyan fontos számomra, mint a képzőművészet vagy a színház. Ugyanúgy szeretek énekelni, mint varni, vagy rajzolni, vagy festeni. Amin éppen most dolgozom, az egy különleges zenei hangzás, egy különleges zenei világ, népdal és jazz ötvözete. Megéred még azt az időt, megéred még azt az időt, sírva még elkapom előtt, sírva még elkapom előtt, megöleled kapom fáját, úgy síratod a gazdáját, megöleled kapom fáját, s úgy síratod a gazdáját. Száradj el bokor hegytetőn, száradj el bokor hegytetőn, száradj meg kedves szeretőm, száradj meg kedves szeretőm, úgy száradj el, mind a nátszál, mind a lekaszált színaszál, úgy száradj el, mind a nátszál, mind a lekaszált színaszál.
Láztalak, újult szívem, ha láttalak. Nem átkozlak, nem szokásom, nem átkozlak, nem szokásom, csak a sűrű sóhajtásom, a sok sűrű sóhajtásom, mert az átok helyet keres, s azt fogja meg, akit szeret, mert az átok helyet keres, s azt fogja meg, akit szeret. Hét éves voltam, amikor először láttam a tengert, ami annyira, de annyira elvarázsolt, hogy úgy gondoltam, tenger vagy víz nélkül én már soha többet nem fogok tudni élni. Ezért az első dolog, amit itt Magyarországon megtaláltam magamnak, az a Balaton volt. Ide is telepedtem, aztán egy kicsit elcsábultam, és évek óta Hollandiában a tenger mellett élek. A víz, a tenger valami olyasmit jelent nekem, amit sokszor szavakkal nem is tudok elmondani. Inkább csak érzem. Érzem, hogy ha a közelében vagyok, megnyugszom, töltődöm, pihenek, meggyógyulok, hogyha esetleg fáj a lelkem. Emlékszem, amikor először álltam a tengerparton, akkor úgy döntöttem, hogy honnan jött az érzés, azt nem tudom, hogy ezt a vizet át kell úsznom. És neki mentem a víznek, és úsztam. Valószínű, hogy csak 10 karcsapás volt, vagy csak 15 karcsapás volt, mert a vízben nem csak én voltam, hanem medúzák, és különféle más dolgok is, és az viszont egy kicsit megriasztott, hogy közöttük nem biztos, hogy jól fogom érezni magam. Természetesen azóta is, hogyha a víz közelében vagyok, akkor ez az első, hogy megérintem. Ha tengerparton érintem meg a vizet, akkor még muszáj meg is kóstolnom, hogy tényleg sós. A Balatonról például azt mondják, hogy vannak helyek, ahol beleíhatunk, annyira tiszta a vize. És ez fontos. Szóval a távlatok. Azt hiszem, hogy iciri-piciri parcellákban élünk. Kiki a maga kincsével. De azt a pici parcellát, azt időnként meg kell nyitni, és ki kell belőle nézni. Én is ki szoktam jönni abból a pici kis parcellából, mert a vízpartján szokott megnyílni nekem az a bizonyos nagy-nagy kapu, ami elvisz a végtelenbe, vagy elvisz egy másik szférába. Mutat színeket, fényeket, illatokat, hangulatokat, mert egyszer olyan nyugodt, mint most. Máskor pedig hadakoznom kell a széllel, hogy eljuthassak egészen a partjáig, és láthassam, hogy éppen ki kell dolgozni a dühét, vagy csak egyszerűen kiabálnia kell, hogy ébresztő. A dolgok nem működnek a leges-leges legjobban. És hogyha mi nem vesszük észre, akkor lehet, hogy nekem, a tengernek, vagy a környezetnek kell majd kiabálni, hogy ébredjünk fel. Nyissuk ki a szemünket. Akarjuk látni. Ja. De ez már egy kicsit mélyebb.
és nehezebb. Annál, amit igazából itt én szeretek. Igen. Na gyertek, ússzunk egyet! Ez a mi madarunk, és a tiéd is.
Mehetsz? Te mi lehet? Lehet. Na gyere. Tadam!